Elkezdődik valami. Hangolás, elindulnak, az felé jön hátul a fény, ott van a 17 darab ember, aki eddig ott volt az Eurovízión. Mondatokat suttognak a dalaikból, hangolnak. És egyszer csak megszólal a Michael. Azt mondja, hogy... Lelőtsz egy zacskó. Lelőtt egy fekete zacskó. Fekete szatyor. Fekete szatyor. Karib-tenger kalózaiban valami hajó. Barbarossa 4000 meg a fekete szatyor. Nincs idő. Kezdve a lépcsővel fog jönni. Ennyi. Katonavekkel és vége lesz. Hello. Hello. Mutassak az Ádámnak. Mehet? Megy. Mehet, persze. Ezt most miért csinálod? Jó, várj, szenzit, hadd vegyem. Ajaj! Jön. Az ki? Vagy pofozzam meg? Megpofoszom. Te elfúj. Miért tőlünk? Hát ettől a balhorogtól dír. Kapd el, az üssél elő? Nem jó így, rángass tovább. Mit csinálsz? Gyere ide! Gyere ide, dír! Miért rám jön? Azaz, pofosz. Repülj. Checkpoint. Nyomd meg! Ez a portál ott! Fuss, ne fuss, azt ne csináld. Te meg ne ütögess. Lefogyattam. Ne. Segítség. Csirke is játék. És mi van? Macipofon, dír! Milyen szumó faszát? Na, elég. Jó, állj, elég. állj. Itt fogok lehozni. Kurva vicces. 3. 2, 1. Na, 3. De várj, de még... Ne, jó. Ez most... Na jó, elég. Hello. Kapcsoltak a lámpák. Hello. Valaki jön. Ki jön? Ne. Ez kurva ijesztő. Ki jön? Én megyek oda. Ki az? Én ezt nem csinálom, Ádám. Én ezt nem csinálom. Ki az? Hello. Ádám, ki fog Alt F4. Mit csinál? Inkább halljak meg. Ja, gecim kéz. Itt ne. Az meg itt a faszom szellem. Jó. Nem merem elengedni a geci majtót. Ne hörög. Szia. Jól van, na. Semmi nem jó neki. A kurva életbe. És egyszer csak megszólal a Michael. Azt mondja, hogy... Timmy Turner, you been wishing for a burner.